Az életnek nem iskolája, szakközépje van. A szakrészét azt vágod, a közepét magam reprezentálom, szerepre kentálom. Suburbán szó bőrbönt kortyolok és várom, hogy a morál kombatban egy új szonya rúgjon állon. Hiszen itt mono, stereo és Dolby a gámias. Ha párkapcsolatban élsz, az már önmagában mágia, mert a szerelem az knortalan. Receptet rá a magnitudo, csillagászati fogalom, nagyságrend alla magnitudo. Lány, ha mennél pasizni, fogod a Dolce Gabbana, Campbell vagy könyvelő, Casucci Gucci, bízd oda, Safe Sex on the Beach vagy Rough Sex on the Zongora, Happy Meal vagy Benny Hill kicsim, az élet fintora. Srác, ha mennél csajozni, legyen nagyon Johnny Cage, napszemüveg, kondi bérlet, naponta cserélt fronti mage, mert a csajoknál manapság bevágódni annyi, mint egyszerre lenni Rambo, Kovi és Gandhi. Persze lehet megteszi egy szabvány sajtos hambi, Sub-Zero lesz szobrazi, cheat-tel könnyű csalni. Fele barátod feleségét kívánni 10 parancsolat. Nem mindegy, hogy felesküdsz vagy egy felesleg küldesz. Szívunk? Ja, szívunk. Hát ennyi. Rizla kapcsolat. Az igazság az nem csak fáj, belesüket ülhetsz. Hazamész, azt rekamé, neon, meg a ropi, de újjászületsz másnapra, kaméleon a profi. Morál kombat. Get over here, szólt Skorpion. Albéreljük a lelkeket, a holnap ködös Albion. Azt mondják, a távolság a kis tüzeket kioltja. De azt nem mondják, hogy a nagyokat meg koktélokkal tolja, hogy aztán kivesézve lehugyozza a kis tüzeket. Bambul a tenger, hangulat, ember. Tartsunk egy kis szünetet, szólal meg az egyik. Orálisan kombatolva, majd elrakják egymást ínségesebb hónapokra. Népességszabályozásra média kell, nem koton. Arial, a kis blaha leány, Times New romantika az oktogon koszlott kövén, vagy rendelt randi SMS-ben. Guetta Dávid a Góliát elem, légy te is bent a levesben. Ha őszintén szeretnél, széttép majd a góró. 4 kéz, láb fogod belátni, nem szeretni kell szedálni, mert abszolút nem mind arany, ami Marlboro. Az élet sarki tamponáló, farkasembernek farkasa, Itália, litánia, genitália, meg maskara. A Facebook, az iviv, meg a máj vipnyi árva lányhaj. De akkor ne is csodálkozz, ha kicsúszik egy halvány. Jaj, a szád szélén olykor, ha az irhánk bolygó hollandi. Inkább megbolondulunk, de hűségesnek maradni azt nem tudunk. Morális a kombatunk, és önmagunkkal harcolunk. Orális a kombatunk, és önmagunkkal harcolunk. Könyt a gúnnyal karcolunk egymás arcára és sorsára, minden rédenek vagyunk, jövünk a villámrandi oltára. Felle-felle, jobbra-balra felütök és lerúgok, egy szótöredék szétfeszít, mint Shao Kahnt a szteroidok, aszteroid a blokk. Ha mégse, kapsz pár nyaklevest, jaj, nem tetszik a játék, akkor ne dobjál be 50-est. Mondok valami ötletest. Ez a játék azért jó, mert ha eleget kombatolsz, fatality, és nem game az over.